próbáljuk megnézni, hogy mit teszik a természetben a tengeri malac. Mert ebből kellene kiindulni. Hát a természetben ő legel. Ugye azt senki nem szokta így elmondani, de tulajdonképpen a tengeri malac az Andokban olyan, mintha itt egy szarvasmarha az Alpokban fönt legel. Tehát különlegesen jó zöld füvet, pillangósokat tud legelni. És rendkívül intelligens, tehát ő nem fog mérgezőt fölvenni, ő ki tudja választani. Ugyanígy ki tudja választani azokat a néhány kis bogyót, virágot, amit meg tud enni. És ezt kellene úgy, ahogy utánoznunk, vagy úgy, hogy egy kitűnő granulátumot összeállítunk, és akkor már nem kell csak kiegészítő rostról, vagy kiegészítő finomságról gondoskodni, vagy pedig, ha nagyon oda tudunk figyelni, és nagyon van saját kertünk és lehetőségünk, akkor élőben is meg tudjuk ezt valósítani. Tiltó, hogy egyéb keverékeket és granulátumot ne adjunk, az arra értendő, hogy más állatnak készített. Tehát például, amivel meg tudnánk mérgezni, hogyha nincs otthon semmi, egy kis kutya vagy macska tápot odadunk. Hát az is száraz, granulált vagy extrudált jól lehet rágni, de annak az összetétele az árt a malackának. Tehát látjuk, hogy a piramis alján van a fű, de ilyen füvet képzeljünk el, tehát csodálatos, amit az ott legelő teheneknek a vaját külön árulják, mert annyira finom, tehát ezek is koncentráltabbak, tehát ne olyan kis tereknek a füvét, vagy a parkoknak a füvét gondoljuk. Tehát ez teheti ki 70%-át, és ugyancsak a kétszikűek, mert ugye a fű az egyszikű, az ott növő gyomnövények, de hát nyilván nem a mérgező gyomnövények. Aztán utána, ugye most már, ami a háztartásban van, a leveles zöldségek teszik ki a nagy részét, majd aztán utána a nem levelesek, ugye a paprika, paradicsom, nyilván nem szegedi erős paprikára gondolunk, hanem abszolút kapszaicinmentes minden esetben, ezt többször el sem mondom, és akkor utána a gyümölcs, különösen a szárított gyümölcs már csak mutatóba jöhet, mert itt rögtön azért már előhúzom, hogy két dolog fenyegeti a malackát az ember oldaláról, a rosthiány és a cukortúletetés, és így elhízhat mind a kettőtől, emésztési zavart kaphat, és még cukorbetegséget is, tehát a valódi cukorbetegséget. Na tehát ez lenne a piramis, amit meg kellene célozni, és akkor itt a két legfontosabb fűféle, tehát nem bármelyik fű, tehát ez nem a Grupparénában található foci fű, hanem kifejezetten a lucerna csomósebér keverék lenne egy tökéletes, mert a túl sok lucerna már nem jó, mert abban túl sok a kalcium, az pedig majd látjuk, hogy kövességhez vezethet, és a másik pedig a rétikomócsin. Tehát ezek, és még talán a csomósebér, ami ugye egy keverékbe látható, itt külön-külön is bemutatom, mert talán ezeket még akár egy egyszerűbb természetjáró is ismerheti. A csomósebért egyébként állatorvos hallgatók úgy tanulták növénytanban, hogy ez a hülyékfüve, mert még a hülye is megismeri, tehát eléggé jellegzetes. És akkor már láttuk, hogy körülbelül miből lehet összerakni a fejadagját a malackának. Nem könnyű. Tehát, mint látjuk, egy nagyon érzékeny állatka, és nem tud válogatni, hogyha mi neki valamit adunk. Ezért nagyon fontos ez a tilos lista, és a tilos lista még kiegészül azzal, mert ugye mondtam, hogy mi a tilos lista. A tilos listában benne van az, hogyha túl sok cukor van benne. Tilos listán benne lesz az, hogyha túl sok a kalcium benne, mert akkor kalciumoxalát köveket tud képezni. Ugye a malacka vizeletében ez könnyen kialakul. Aztán a nagyon sok keményítő, vagy a nyers keményítő. Aztán így mondanám, hogy a félig mérgező.
Mert nyilván a teljesen mérgező az mérgező minden állat számára, de vannak olyan növényi anyagok a legtöbb növényben, amelyik úgynevezett másodlagos anyagok nem kifejezetten mérgezők, de károsak az emésztésre vagy az egészségi állapotra. Tehát ilyen alapon akkor nézzük, ami ember nagyon szereti a salátába, hogy a rebarbara, vagy a gyerekeknek a spenót. Aztán amit nagyon könnyű a szabad természetben megtalálni, és sokan kapnak rajta, hogy szőrös disznóparé, gyönyörű, szép, zöld levelei vannak, ahol sok nitrogén van a talajban, nagyon nő, és hát na akkor egy bio zöld disznóparé, de sajnos abban is rengeteg a kálcium, tehát nem szabad etetni. Ugyanígy a lucerna is olyan szempontból már nem jó, hogy túl sok benne a kálcium, és ilyen alapon ez az egyetlen, ami miatt a nyúltáp nem alkalmas. Tehát a nyúltáp elvileg jó lenne a tengeri malacnak, majd a C-vitamin kiegészítésről még külön beszélünk, mert az egy másik dolog, de önmagában etethető lenne, de a nyúl jobban viseli a kálciumot. És ezért ott sok szárított lucerna lisztet használnak, ami már a malackának abban a mennyiségben lehet, hogy nem lesz jó. A tilos lista, mint látjuk, elég nagy, de érdemes emiatt végigvenni, mert ezek viszont nagyon komoly bántalmakat okoznak. Mindenféle hagymás növény káros lehet, a hagyma, fokhagyma pedig ugye a csípős anyagai miatt. Aztán a burgonya, itt álljunk meg egy pillanatra, ugye a burgonyának a zöld részei azok kifejezetten mérgezők, szolanin van benne, viszont a nyers burgonyának a keményítőjét nem képes megemészteni a malac. A malacnak a keményítő emésztése szerény, mert ő a rostos fűre specializálódott, ő nem magokra, ő nem disznó, ő csak tengeri malac, mert a disznó az ugye meg tudja emészteni a kukoricát, ő nem. Tehát ezért a nyers burgonyát nem tudja. A főtt burgonyát meg ne adjuk neki, mert az meg mintha cukrot adnánk neki. Tehát akkor a burgonya kiesik. Aztán avokádó. Avokádó az rendkívül könnyen oxidálódik, és akkor ez tud károsítani. Ha nagyon friss és kis szelet, akkor tudunk adni a malackának. Aztán látjuk, hogy a paradicsomnak a zöld részei szintén. Aztán nem ismétlem meg a kálcium miatti sort, aztán egy csomó virág, amelyek nem kifejezetten mérgezőek, mint a pipacs vagy a boglárka, de a százszor szép, de a tengeri malac erre érzékeny, és sok esetben a fűbe belekeveredik, tehát erre nagyon kell vigyázni. Szintén egy tipikus hiba, hogy a fűnyíróval lenyírt fű. Katasztrofális. Egyrészt, mert mindenféle mérgezés gyomnövény is benne lehet, másrészt ezzel az apróra vágott állapotába viharos sebességgel erjed. Tehát ez olyan gyorsan erjed a malacba, hogy fölfogódást okoz, és az halálos is lehet, akkor azt se lehet enni. Aztán semmiféle állati eredetű termék. Állati eredetű termék, mint a hal, a hús, a tej és a tejtermék. Van, aki kis kemény sajtot ad neki, megeszi a malacka, de nem tesz jót neki, mert fölborítja a bélflóráját. Ugyanígy bármilyen embernek készült mirelit, vagy mirelit gyümölcs. Mert ugye egy mirelit gyümölcsöt mindnyájan ismerjük, az ragyogó, de az rengeteg cukorral van megfagyasztva. Tehát az már a malacnak megint nem jó. Aztán szárított kenyér, kétszer sült, viharos sebességgel bomlik a malackába, és nem beszélve arról, hogy nagyon könnyen penészes lehet. Aztán az olajos magvak. Tehát szereti a malacka az amerikai mogyorót is, meg a szotyolát is, meg a tökmagot is, de
a zsíremésztését megterheljük vele. Tehát ezt is lehet egyet-egyet, így csemegeként, de ne képezze alapját a táplálékának. Aztán még mire kell fölhívni a figyelmet? A ház körül levő díszítő növényekre, hogy nehogy véletlenül letépjünk egy borostyánlevelet, vagy különböztessük meg a kétféle akácot, mert ugye a piramisba bele tudunk ágakat is, leveleket is tenni, és ilyen például az akác, az kitűnő, vagy a eperfa levele. De a japán akác, ez ami inkább díszakácként van, az viszont már károsító. Vagy felsoroltam azért a biztonság kedvéért, hogy nehogy valaki etesse a kifejezett mérgezőket is, tehát a tiszafa, a tuja, a fenyő, ezek még rhododendron a szobába, tehát ezek kifejezetten mérgezők. És akkor utolsónak újra fölhívná a figyelmet, hogy a többi állatnak készült táp, tehát ez nagyon, nagyon veszélyes lehet. Tehát ez a tilos etetni sorral tulajdonképpen meglennénk a gyakorlati részével a táplálásának, tehát hogy hogyan valósítsuk meg, és mit kerüljünk el. És akkor a harmadik részünkben, majd miután még azért átfutjuk azt, hogy hogyan etessük meg a malackával, és egy ilyen új irányzat, hogy hogyan lehet a jólétét a táplálással szolgálni, majd utána áttérünk a problémás dolgokra. Tehát az etetési és itatási technika éppen a bioritmusa miatt veszélyes. Tehát úgy, mint egy többi kis kedvenc rágcsálónál megszoktuk, hogy odaadjuk neki, és majd ő eldönti, hogy mennyi kell, ez nem működik, mert a malacka elhézik ebből a sok-sok reggelizéséből. Tehát ott ezt úgy tudjuk csak megtenni, hogy a energiába gazdagabb részeket, egy kis gyümölcs, ezeket nagyon adagoljuk, és csak a rostban gazdag részeket tesszük oda szabad ad libitum fogyasztásra. És ezzel azt is szolgáljuk, hogy tovább fog élni, tehát ezzel a kis enyhe visszafogással, és a spontán tumorok aránya, ami ilyen ad libitum, tehát amikor mindig ott van, etetéskor megnő, ezt el tudjuk kerülni. Még amit én a sajátomnál csináltam, hogy én beiktattam hetente egy szénanapot. Egy szénanapot, ami arra is szolgál, hogy a tisztálkodáskor lenyelt szőr is akkor biztosan eltávozik. Tehát akkor nem tud szőrlapda kialakulni. Tehát egy nap, amikor ivóvíz bőségesen rendelkezésre áll, és jó minőségű széna. És akkor ez egy ilyen heti egy kvázi koplaló nap. Ez nem kötelező, de én javasolnám. Nagyon fontos a víz és szárazanyag jelentősége, mert a malac körülbelül 2-szer annyi vizet iszik, mint amennyi szárazanyag. De ez fordítva is igaz. Tehát, hogyha rossz az itatunk, vagy nem adunk elég vizet, akkor nem fog enni. Mondaná valaki, hogy hát legalább nem fog elhízni. Igen, de hogyha már egy kövér állatkánk van, különösen, majd erre kitérek a vemmesség vége felé, és nem eszik egy kicsit, egy fél napig, akkor zsírmozgósítás lesz, és kialakulhat egy ketózis. Tehát emiatt mégis nagyon minden nap ellenőrizni kell, hogy az itatók működjönek, ha önitató, az akkor ne zárjon, ha pedig víz, akkor azt naponta ki kell cserélni. A napi ritmus tehát ennyibe veendő figyelembe, tehát ez nem egy hörcsög, vagy nem egy nyúl, ez tengeri malac. Az állati jólétét pedig úgy tudjuk szolgálni a malackának, hogy kitaláltak különleges táplálékformákat, ami mértékkel adva nagyon kedvére szolgál az állatkának. Ezt tehetjük úgy, hogy elszórjuk a helyén, és akkor neki kell megkeresni, vagy pedig, ha szocializálni akarjuk, akkor adjuk közvetlenül, és akkor ő kénytelen például bepréselik egy fa blokkba fúrt lukba, és ő kénytelen kirágni, és azzal ő elfoglalkozik.
Mert egy kis intelligens állat, tehát gondoljunk bele, hogy az andokban neki magának kell megkeresni a táplálékát, és kiválasztani. Na most ezt mi berakjuk egy kis helyre, odaadjuk neki az ennivalót, hát mit tud csinálni, amivel leköti magát? Tévét nem tud nézni, jobb helyeken zenét szolgáltatnak neki, de így tudjuk egy kicsit lekötni. És akkor ezzel tényleg befejeztük a gyakorlati megvalósítását a táplálásának. És akkor most nézzünk néhány fontos problémát, ami abból adódik, ha nem így csináljuk. Tehát ha valami probléma van, a fontosabb hiánytünetek ilyenek, és ilyenek lehetnek az anyagforgalmi zavarok.